találtam egy jó kis műsort. Nézzük szeretettel meg a Magyar Turisztikai Ügynökség. az előadást Barcsról. Barcs Somogy vármegyében található a horvát határnál a Dráva folyó bal partján. A Duna-Dráva Nemzeti Park területén fekszik, és 1979-ben kapott városi rangot. Állt itt vár is, ezt az 1460-as években említik először, a török később elfoglalja, aztán 1664-ben Zrínyi jöttére fejvesztve menekül, nagy hadvezérünk pedig felégeti a várat. A városnak van helytörténeti múzeuma egy régi magtár épületében, meg csodaszép Székely kapuja, ami Székely udvarhelyről, a testvérvárosból érkezett. 3 ház homlokzatát meseszép trilógia díszíti, amit Darvas Iván helyi festőművész pingált a falakra. Az egyik körforgalomba apró bödönhajó installációkat raktak emlékeztetőül, ezek eredetiét annó egyetlen fatörzsből vájták ki őseink, és itt a Dráván is rendszeresen használták. Ma már kihalt mementók a Dráván túl a határ épületei, senki nem szól hozzánk belőlük, miközben átsuhanunk Horvátországba. Történelmi érdekesség, hogy Barcsot 1918-ban megszállták a szerb csapatok, és jó pár hónapon át itt is maradtak, sőt néhány napig a város a szerb-horvát-szlovén királyság befolyása alá is került. A nyári karbantartás előtti kissé likorgó biciklimmel követem Zolit, itteni idegenvezetőnket a Párire átadott bringa úton. Nagyon tetszik nekünk ez az erdei bringa út a Podgyásszal. Tulajdonképpen most a Dráva melletti ártéri erdőben tekerünk, és nagyon hangulatos madárcsicsergés, nagyon finom virágillat, zöld, minden. Akarni se kell más. Egyébként több helyen ki lehet menni itt a Dráva partra, ami nagyon szép, tehát hogyha az ember elfáradna itt a tekerésben, akkor ott megállhat egy kicsit, bámulhatja a vizet, hallgathatja a csobogását, meg olyan szép változatos ez a Dráva vidék itt. Zoli, hova megyünk most és miért érdekes? A Kőgáthoz megyünk le. Volt egy holtág, ami teljesen eliszaposodott, rengeteg madárfészkált rajta, ivóhely volt, egyéb volt, és amikor úgy döntöttek a Nemzeti Parknál, hogy élővé teszik a Drávát, akkor csináltak ide egy gátat, amiben ilyen embermagasságú csövek vannak beépítve, és így a folyóvíz folyamatosan táplálja azt a régebben holtágrészt. Ott a túlzás mögött az 2 ág, itt is be lehet evezni, meg ott is be lehet evezni. Szabad strandhoz már motorcsónakkal megyünk vissza, amit egyébként bárki használhat itt a folyón, ha kiváltja hozzá a megfelelő engedélyeket. A Dráva itt Magyarországnál, Horvátországgal határos folyó, ami egyben a határt is jelöli. Egyébként Olaszországban ered, és körülbelül olyan 750 km hosszú, amiből olyan 90 km-t lehet hajózni.
barcsi szabad strandon szállunk kajakba, hogy kipróbáljuk a dráva-vizet. Aki akar errefelé napokon át is evezhet, éjszakai táborozással egybekötve. Aki meg csak úgy lapátolna kicsit pár órát, nos, a környék azoknak is kínál jó pár kilométert egy szuszra. Mi most Pista bácsi segítségével lapátolunk a part közelében. A határátkelőhöz vezető barcsi drávahidat az 1960-as évek végén adták át. A régi híd facölöpjeinek maradványai mai napig láthatóak alatta. A második világháborúban az itteni hidat az angolok lebombázták, hogy elvágják a német utánpótlást. Aztán a helyettesítő pontont meg a jugoszláv partizánok rombolták le. Ahogy a nagykönyvben meg van írva, ahogy befejeztük az evezést, elerett az eső, így behúzódunk a Szabad strand épületébe lángosozni. Ártéri erdő, hátunk mögött vagy előttünk a dráva, kinek hogy tetszik, ez pedig egy sajtos tejfölös lángos. Ahogy szokták mondani, májusi eső aranyat ér, hát ez most aranyat ér, úgyhogy mi abba hagytuk a bringázást és az evezést, helyette pedig betörlünk egy ekkora kocsikerék nagyságú sajtos tejfölös lángost. Mert így kerek a nap. Képzeljük el, hogy nyáron, amikor süt a nap, itt a hatalmas füzek és nyárfák alatt a vízparton mekkora élet lehet. Az 1800-as évek végén Barcs élénk nemzetközi kereskedelmi központ volt, a 20. század elejére Somogy második legnépesebb településeként tartották számon. A barcsi kikötőben álló hosszú házban eredetileg a vízen hozott és vitt gabonát és sót tárolták. Később erre hozták a vasutat is, hogy a szállítás még gördülékenyebb legyen. Mára a régi tároló turista központként élet újjá. A régi gabona raktárban és só raktárban az egyik legjobb interaktív elem az ez, ahol a drávának bizonyos részeit be lehet járni virtuálisan hajó segítségével, hogy aztán, amikor az idő jobbra fordul, akkor kimenjünk és igazi kajakkal vagy kenúval fedezzük fel ugyanezeket a részeket. ...1959-et írunk, az ország fosszilis energiák után kutat, és itt kőolaj helyett termálvizet találnak, több mint 1000 méteres mélységből jön föl. A Barcsi Gyógyfürdő és Rekreációs Központnak nátrium-hidrogén-karbonátos a vize, és főleg mozgásszervi panaszok és gyulladások kezelésére alkalmas. A nagy hőmérséklettel feltörő termálvíz fölös hőjével medencéket, épületeket fűtenek. Dráva-Szentes pár perc autózás Barcstól, mikor ez utóbbi városi rangot kapott 79-ben, akkor csatolták hozzá ezt a pici települést. Annak, aki neki menne a drávának, érdemes előtte Barcs mellé Dráva-Szentesre eljönnie, és a Dráva kapu bemutató központot megnéznie, mert itt minden információt megtalál az itteni élővilágról, a növényzetről, állatokról, vízről, és minden dolgot tud, amikor már vízre száll.
me with the tide. I nearly died from hospitality. Left me stranded and took away my pride. Ez itt az üde réteg tanösvény. A Dráva kapu bemutató központ oktató termének tetején ez a gyönyörű csillár uszadék fákból van, és egy rétisas fészket szimbolizál. Remélem élveztétek a műsort Marsról. Remélem hamarosan Sajó-Szentpéterről is lesz egy adás. Sziasztok! Búcsúzunk innen a Dráva hídról, ami Horvátországot és Magyarországot köti össze, és akik eddig azt gondolták, hogy Barcs csupán csak egy határátkelő, azok számára reméljük, hogy tudtunk adni perspektívát, hogy miért érdemes itt megállni és kalandozni egy kicsit. Hogyha tetszett ez az adásunk, akkor vissza tudják nézni a TV2 Play-en, vagy a saját YouTube oldalunkon, Instagram, Facebook oldalunk is van, azt is nézzék meg. Mi pedig jövünk a jövő héten, és addig is nagyon szép hétvégét mindenkinek, viszlát!